Egy fertőzött városban lévő kórház elvesztette az áramellátását. Erős védelem jól védi, de az áramellátás visszaállításának egyetlen módja a városfalak alatt húzódó alagutak. Fedezze fel az alagutakat és állítsa vissza a kórház áramellátását. Egyetlen módja. Egyetlen módja. Egyetlen módja. Egy fertőzött városban lévő kórház elvesztette az áramellátását. Erős védelem jól védi, de az áramellátás visszaállításának egyetlen módja a városfalak alatt húzódó alagutak. Fedezze fel az alagutakat és állítsa vissza a kórház áramellátását. Egyetlen módja. Egyetlen módja a városfalak. Egyetlen módja a városfalak alatt húzódó alagutak. Fedezze fel az alagutakat és állítsa vissza a kórház áramellátását. Egyetlen módja. Egyetlen módja. Egyetlen módja. Egyetlen módja. Egyetlen módja. Egy fertőzött városban lévő kórház elvesztette az áramellátását. Erős védelem jól védi, de az áramellátás visszaállításának egyetlen módja a városfalak alatt húzódó alagutak. Egyetlen módja. Egyetlen módja. Egyetlen módja a városfalak. Egyetlen módja a városfalak alatt húzódó alagutak. Fedezze fel az alagutakat és állítsa vissza a kórház áramellátását. Egyetlen módja. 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 Egyetlen módja.